Welcome to the channel! Élek föl! TikTok! Hello! Egyszer csak először semmi, aztán hirtelen meg paf, úgy berobbantok ide. Érdekesen működik a TikTok. Én most sehova nem megyek, kérlek szépen, én most itt műszaki szünetezek. Hello, hello! Mutatok nektek valami vicceset, mit szólsz hozzá? Több like, több nézőt vonzhat. Meg egy nyelvtanár segíthet nekem. Csak így tovább. Welcome to the channel! Nyomjátok a lájkokat. Megvárom, amíg egy picit összegyűltök, mint az ételszag, akkor mutatok nektek valamit a futáron. Annyira vicces. Na. Hello, sziasztok! Welcome to the channel! Van egy kis anomália a gyorsforgalmin. Nem fogod elhinni. Nagyon nagy. Ezt mondja, hogy a reptére ki van írva 100 Express. Na lássuk. Tararara! Deák felé beszorult egy kamion! Tará! Gyorsforgalminak megint szorulása van. Sziasztok! Sziasztok! Welcome to the channel! A Gyömrőin közlekedjetek! A Gyömrői úton, mert a Deákon szorulás van. Nem tud kakilni a kamion. Yoko Ono! Itt van. Tessék! Tessék, lássék! Várjál. Föltapod ez egyáltalán ide? Nem. Pedig olyan jó lett volna. Az hogy sikerült? Ez az jó kérdés, he! A Deák felé beszorult egy kamionyon. A kamionyon. Ott van. Bocsánat. Na. Sziasztok! A gyorsforgalmin szorulás van. Te az Arivánál vagy a BK-vál? Na, érted? Tükörfordítod, de azért olvassatok. Így. De szerintem ez is kevés lesz. Tehát legközelebb majd úgy kell csinálnom. Szia! Itt állsz mellettünk, üt taxi. Rock'n'roller! Sziasztok, taxisok! Taxisoknak mondom, hogy ne menjetek a gyorsforgalmin. Beszorult egy kamionyon. Az összes taxis, hogy akkor most hallgattok, akkor tudjatok róla, hogy Gyömrői útra kell fölmenni mind a két irányba. Hello, rock'n'roller! Nyomjátok a lájkot, mert különben a takarótok alá teszek egy levágott fejű telefont. Vagy egy levágott telefonfejet, bocsánat. Köszi, örülök, hogy szóltál. Hát figyelj, ott tegyünk egymásnak keresztbe, ahol tudunk, nem? Szia, te szoktál driftelni a busszal? Igen, én szoktam. Szia, Marian. Welcome to the Marian. Nem adok, enyém, mind az enyém. Nyomjátok a lájkot, vagy különben a takarótok alatt ott lesz egy levágott fej. Egy mobiltelefon feje lesz levágva. Sziasztok, szia! Buszos aktor, így van. Az mondja, nyisd ki az ajtót nekem, nyitva van, hát jön be a levegő. Köszönjük az infót, nagyon szívesen. Minden taxis, meg mindenki kerülje el a Gyömrői utat. Hát ott volt 40 perc, vagy mennyi valami ilyesmi. Andor vagy... what the fuck? Ó, köszönöm a szívecskét. Jupi. Buszos NPC, azaz. Az buszos... agyhalál, igen. Mi a feltétel az 500 000 forint új belépőnek hozzátok?
a véred és az életed, a vesédet kell adnod, a lelkedet a gonosznak. Arivál, itt van, itt van! Itt van! Itt van rajta! Arivál! És itt van 1000 is rajta! Érted? Így ide fogom tenni a homlokomra, hogy lássad, basszus! Itt van! Nem rosszban mondom, tesó, de már posztraumás stressz szindrómám van a következő kérdésektől, hogy arivás vagy, BKV-s vagy, BKK-s vagy, nem vagy BKK-s, akkor arivás vagy, akkor BKV-s vagy, akkor ez most Budapest vagy Bukarest, vagy ez a föld vagy a hold? Itt van, tesó! Ide fölteszem a fejemre, így egész live-ba itt lesz. Itt van. A Rivánál vagy a BKK-nál? Te most akkor vasutas vagy, így van. Imádlak, rock'n'roller. Nem általánosítani akarok, de miért van annyi bunkó buszsofőr? Mert ipari rohadékok vagyunk, azért. Így születtünk, genetikailag így vagyunk csavarozva. Miért vagy benne a hírekben? Mindjárt elmondom, csak még megvárom a izét. A BKV-s, igen, a... Most földön vagy a holdon, vagy nem tudom. Nem tudom, már én sem tudom, mi vagyok. Szia, merrefele mész? Itt állok a reptéren. Marsa, mikor indulsz? Azonnal? Miért van ennyi bunkó utas inkább? Nem vagyunk mi bunkók. Én azt szoktam mondani, hogy le kéne menni az Alföldre, kéne csinálni egy ilyen csoportos szeánszot, amikor az összes magyar összegyűlik, és jó megpapucsozzuk egymást. Iszunk, baszunk, verekszünk, és akkor igazából megszűnnének ezek a feszültségek. Lakhatás biztosító, hogy nem, én úgy tudom, hogy nem, vagy igen, valamit lesz, nem, menet közben nem lesz. Te volánnál vagy vonatkerék pumpáló. Mi a? Te volánnál vagy vonat... Ja, igen, az vagyok, igen. Faszom, csak ugye fehér ez a szar és fehér a szöveg, nem tudom, hogy ezt át lehet állítani valahogy. Mert az lenne jó, hogyha át tudnám állítani a szöveget. És akkor jó lenne a dolog. Na! WC pucoló, így van. Gyerekek, bekerültem a hírekbe. Rólam szólnak a hírek, velem van tele a sajtó. Aki a pokóra kíván jutni, annak ott van a 2-es ajtó. Első alkalom előfizették. Ja igen, te voltál, az drága szívem, csókollak téged, ez nem tudom, hogy mit jelent, de te vagy az első. Várjál, hírek vannak, várjál, Houston, Echo, bravo, nem, mi történt? Összetörted a busz? Nem. A szívemet törték össze. Egy busszal. Itt vannak a hírek. Kitolatott a Camignon. Eredeti útvonalon tudtok közlekedni, aki vette, nyomjon igen gombot, köszönöm. A Camignon. Most már mehetnek a taxis kollégák. Jelentem, mehetnek a taxisok is befele a csőbe. Első hozzáadás, a célom, elértem a célomat, van egy előfizetőm, köszönöm szépen. Camignon. Na nézzük, azt mondja, hogy üzenetküldés. Igen, vettem. Köszönöm szépen. Visszatolatott a Camignon. Ott rögtön a Selkút után szopás szerint, tehát még befért a Camignon, és utána nyomott egy kézifékest, keresztbe állt, kilincsel előre. Szia, szép napot, te kipihent vagy, így van. Bitang, jó humorod, imádom, köszönöm szépen. Welcome to the channel. Apukám is az Arivánál dolgozik. Nagyon jó, de legalább te tudod, hogy mi az az Ariva? Szia, Imi, miért vagy a hírekbe? Ezt akarom, csak nem tudom, bocsánat, elnézést. Itt van. Tükörfordítva van, ezért segítek nektek, jó? Metropol, így szól a cikk. Vitézi Dávid, felül kell vizsgálni az Üllői út belső szakaszán a forgalmi rendet. Ez a főcím. És akkor az a lényeg, hogyha lefele görgeted ezt a hírt, Metropol. Itt ilyen blablabla hülyeség, és mi van itt a végén? Hát a buszos petya! A buszos fasz! Itt van az én csatornám, gyerekek! Nézzétek meg! Ott van a YouTube csatornám!
Éles egyé már ki, mert komolyan mondom, a nyád, bocsánat, nem tudom ennél szarabul mutatni telefont a telefonba. Az én csatornámról tették föl a videnyót. Mondjuk megkérdezhettek volna, de hozzáteszem, ha ilyen célra használják, akkor nyugodtan használhatják a videnyómat, mert én is azt gondolom, hogy ez egy fontos dolog. Nyugdíjas kapsz, mert kirakták a videót. Ingyen reklám, tesó. Ingyen reklám. Itt vagyok Vitézi Dáviddal egy platformon, bácsan. A buszos gecinek kirakták a videóját. Na, nyomja a seggemet ez a biztonsági övcsat. Úgyhogy rólam szólnak a hírek. Merem van tele a sajtó. Aki rossz buszra akar szállni, annak ott van a második ajtóm. Nyomja a rock'n'roller. De 100 000 reptéri busz? Igen, ez a 100 000 reptéri busz. Irgi-burgi. Komolyan mondom, en ezt szekundom. Hello, te állandós vagy a 100 000? Aha. Laci állandóan bélet nélkül megy, jegy nélkül mászkál, bátyám molesztálja az utasokat is. Hát elég komplex élete van, tesó. Nem túl irigylésre méltó az élete. Az komoly. Kedvenc buszom. Jó, 100 BKK vagy Arriva? Kezembe marad a kormány. Volán busz a legjobb. Kinek mi? Mizu főnök. Arra szeretnének megkérni titeket, ha már így összegyűltünk, mint az ételszag. Mint egy csoportos terápián így részt veszünk. Fejeljétek már le, légy szíves a kijelzőt. Üssétek a fejemet, nyomjátok a szemet, turkáljátok az orromba, próbáljátok befogni a számot. Az nekem lájká konvertálódik, én ettől olyan kurva boldog leszek, mint egy kiskutya, akit megtaláltak az utcán, és így fogom csóválni a farkincámat, így... Érted? Nyomd a lájkot. Vagy különben a takaród alatt fogsz találni egy levágott telefonfejet. Akkor neked tudnod kell angolul is? Nem. Nekem csak csehszlovákul kell tudnom. Érted? Én vágom a csehszlovák nyelvet, és az gyakorlatilag világnyelv, azt mindig megértik. Mennyire adod egy napra a buszt? Hogy is tetszik kérdezni? Nyomtam 92 lájkot, köszi! Akkor te nem fogsz a takaród alatt találni levágott mobiltelefonfejet. Ezt garantálom. Természetesen utazhatsz ingyen, csak vállald a következményeidet, hogyha rajta kapnak ezen a cselekményeden. Gondolod, hogy más nem csinálunk, csak hogy nyomkodunk? Hát jogos. De figyelj, hogyha mondjuk benyomsz egy 100-200, az már bőven elég. Mert ugye vagyunk darabszámra annyian, hogy 100-200-at benyomsz, az bőven elég. Amúgy én is tényleg úgy szoktam csinálni, hogy amikor van rá lehetőségem, benyomok lájkot, amikor bemegyek ilyen live-okba, és akkor utána én is abba hagyom, én sem nyomom folyton. De nekem muszáj elmondanom, tudod, mert vannak ilyen újonnan beérkezők, és ha nem mondom el nekik, nem tudják. Nem tudják, muszáj vagyok. Azt mondom, hogy ismerlek, és hogy az apukám vagy. Hát drága fiam, én vagyok az apád. Luca, je suis papa. Így jártál akkor, ha én vagyok az apád. Come to dark side. Amúgy nem sztár vagy, ez igaz. Lány vagyok. És az nem fiú? Jó. Az is jó. Pár dekával kevesebb, na. Azt akkor mi van jó, az is valamire, nem? Mit bánom én? Manapság már minden lehetsz, nem? Hát, ha lány akarsz lenni, akkor legyél az, mit bánom én? Beteg világ, többi szép napot. Szoktak jó nők felszállni a buszra? Fú, nem akarok beszélni róla. Luke, csak a gerelemetás, azaz. Nem mindegy, hogy lányod vagy fiad van. Mit tudom, hogy nekem mindegy. Egy kutya elviszi a pénzt. Dolgozik, nem dolgozik, a pénzt megviszi. Nem mindegy, akkor fiú vagy lány. Ugyanúgy viszi a lóvét. Én Citárónak vallom. Bocsánat! Veled van tele a sajtó, így van, úristen, maga nagyon kedves, és még az is jó, hogy ennyire el tudod lenni az emberekkel a live-ba, így van. Hánykor van indulásod? 13 óra 41 perckor van, jelentem 13 óra 41. 3. Ám legyen.
Igen, jó kezdődik a live, legalább tudtunk valami témát földobni, mert beszorult egy kanji. Mert igazából csak erről akartam ventilálni, hogy bekerültem a sajtóba. Szia, hogy kell azt megcsinálni, hogy lapozni lehessen a videót? What the fuck? What the fuck? Milyen emelnel dolgozni a 100-en? Hát ez releváns, jogos kérdés. Az ilyeneket szeretem nagyon. Megmondom neked őszintén, hogy eleinte jó volt, mert nem voltak visszacsavarva a kocsik. Most én szerintem ezeket szoftveresen visszacsavargatták, és írtózatosan gyenge lett. Nagyon-nagyon gyenge. Nagyon gyenge. Úgyhogy nem jó, nem túl jó. Hogy a TikTok videót lapozni lehessen. Hú. Jó. Majd egyszer coachingoljatok le engem is. Hogy kell ezt csinálni, vagy nem tudom, hogy ne zavarjatok ezt, eddig tudtam, hogy melyik biciklin ülök. Jó reggelt! Ha hosszan a kijelzőt, és ott van. Aha. Jó. Megoldódott, az a lényeg. Megoldódott ez a probléma. Engem ilyen technikai kérdéseket ne tegyetek föl nekem, mert elfelejtem, hogy fiú vagyok, vagy lány. Jaj, Margit. Tehát buszon ülsz, nem biciklire, nem tudhatod. Ez lehet, hogy egy buszfülke rárakva egy izére, egy kempingbiciklire. Hát mondhatok én bármit, nem? Na, visszatérve az MAN-re, igazából eleinte jó volt a történet, de most megmondom őszintén, hogy kezdek kicsit tele lenni a cipőm vele, hogy ennyire visszacsavarták a kakaót. Nagyon kevés. Nagyon kevés. Macska! Én meg azt mondom neked, hogy macska! Te! Jaj, halljon meg a lovad! Itt van, priszkutya! Macska! Én meg azt mondom neked, hogy tehén! Ezt akkor most mi van? Dobálunk itt állatneveket, de te buszos vagy. Az nem, 3 nem van, férfi, nő van, buszos. De zúrva. Jaj. Sziasztok, Sziszke! Welcome to the channel. Akartam erről amúgy csinálni egy ilyen videót, csak mindig elmegy mindentől, az élettől is elmegy a kedvem, de a legrosszabb amúgy az MAN-be, mint a Mercedesekbe is amúgy. Szavasz, papesz! Cseh! Nagyon benézett a taxis kolléga, most vagy meg akar verni, vagy kíváncsi volt, hogy tényleg van ekkora állat, ami befér ilyen buszfülkébe. Na. Szia, szép napot! Remélem, hogy nem az lesz majd, hogy előbb-utóbb összeszervezkednek a taxisok, aztán majd ide jönnek, aztán ilyen taxis táblával jó elkalapálnak engem. Na, ez a baj a MAN-nel. Itt. Meg a Mercedesekkel is. Jó hallgatni, csupa pozitivitás, humor ritka, köszönöm szépen, Júli! Na, itt ezzel van probléma. Ez a fékpedál. Ettél ma valamit, vagy csak meló? Ettem már. Ezzel van probléma, ezekkel a furgonpedálokkal, hogy megmondjam nektek őszintén, tessék, tanulmányozzátok. Erről tudok nektek beszélni. Látod? Tehát ilyen szinten függesztett a pedál. Most van a telefon a padlón. Ez a pedál, ez katasztrófa. Ekkora nagytestű járművekbe ilyen pedálokat nem szabadna tenni. Érted? Tehát ez egy nagyon rossz megoldás. Várjál, nem tudom, hogy hova tegyem, hogy jó legyen. Várj, egy pillanat. Jaj. Véletlenül begurul ide ez a szar. Hogy nyomom be? Egyik. Begurul ide a pedálok alá. Hogy lehetséges ez? Ki engedélye? Melyik hatóság engedélyezte ezt? De jó, ilyen nem lesz, oké. Ez ilyen nem lesz, akkor nem ez a probléma elsősorban. Mert nyilván a gyártó erre engedély kapott a hatóságtól, hogy furgonpedálokat tegyen ekkora testű járműbe. Viszont az a probléma, hogy a fékerőt, amikor megpróbálod leadni a pedálon keresztül, mivel ugye függesztve van, nem úgy reagál a lenyomásra a pedál, mint amikor ezekre az állított, mint ami a kamionokban is van, meg a Volvókban, régi Volvókban. Nem érzed azt a visszakeményedést a pedálba. Tehát van egy olyan luftja neki, amikor csak úgy szevasz papesz, rock'n'roller! Remélem nem akarsz megverni engem te is, azért néztél be, hogy ki ez az állat. Szóval az a lényeg, hogy amikor leadod a lábaddal a nyomást a pedálra, nem érzed rögtön azt a visszakeményedést, mint mondjuk egy személyautónál, vagy ezeknél az állított, vagy tehát az olyan típusú pedáloknál, mint ami a teherautóknál van, és
jön az az érzés, hogy nem lassulsz, és olyankor rátaposol a kicsit erősebben a pedálra, olyankor beindul a fékrendszer, mert teljesen tökéletes a fékrendszer az összes járművön, na és akkor érzik azt az utastérbe, hogy érted? Nagyon rossz, hosszú távon ezeket a függesztett pedálokat használni. Rövidebbre akartam volna fogni a monológot az M-nál kapcsolatban, de ezt mindenképpen szerettem volna kiemelni, hogy ez ugyanez igaz a C2-re, a sima konnektóra is, meg az MAN-re, mert valószínűleg ezek ott Németországban a mérnökök összeólóznak, és akkor az a lényeg, hogy legyártatják ezeket a felfüggesztetett pedálokat, és ezt minden kocsiba beszerelik. Ja, egyszer nekem is bement alá rakéta, rá kellett taposnom, borultak az utasok. Szia, retarder kolléga. Az a baj a retarderrel, hogy nem túl erősek. Vagy én vagyok a retardált, mert azt értem. Szia, nyomtam 1696 lánkon. Köszönöm szépen! Tündér vagy, csókolgassam vörösre a kezed fejét. Sziasztok, gyorsforgalmi megindulni látszik, így van, ez a beszéd, gyerekek. Csak úgy kiszippantották onnan azt a kamiont, visszatolatott. Miért csipog az ajtó, ha nyílik ki? Mert ha nem csipogna, akkor az lenne a baj. Miért nem csipog az a kurva ajtó, basszátok meg? Szia, mennyire vesz így magánéleten a busz, mennyire vesz így a magánéleten a buszvezetés? Gondolom hát nekem nincs magánéletem technikailag, úgyhogy nekem nincs. Így igazából nem veszel tőlem semmit. Nekem ez a magánéletem, itt ezzel a kis gyönyörűséggel össze szoktunk bujkálni, úgy cuckodunk együtt, jaj, gyere édesem! Ó, köszönöm szépen a szívet! Most új buszod van? Hát technikailag mondhatjuk, mert van benne 42 000 kilométer. Na jó, számolom, úgyhogy technikailag ez még új, igen. Úgyhogy ja. Bocsánat, ha lemaradtam itt a chatről, csak nyomom a saját ventilációimat is, és nem biztos, hogy reagáltam mindenre. Ha kinyitod az ajtót, akkor miért? Igen, az már volt a csipogás. Validi Győrtől ismered, ő is Arivánál van. Nem. Neveket az a baj, hogy nem. Lájkold, léci a videóim TikTokon. Ó, baszki. Oké, kösz. Hát jó. És követlek téged, vagy... Bekövetlek téged, aztán meglátjuk. Hát, hogyha ráakadok a videóidra, akkor belájkolom. Nem kerül semmibe. Na, itt vagyok. Icarus volt a legjobb ilyen téren, egy síkba volt, mind a két pedál nem függesztett. Ne szaladj, no, Icarus, no, majd majd itt majd jól megkapod az Icarusodat, mindjárt egy pillanat. Hány kilométer mész egy nap? Hát szerintem 200-300 fölött biztos. 13:41-kor. Nálunk is újak itt a Szlovákiában van, de nagyon rosszak. Ez a beszéd. Ez a jó, amikor valami új, de kurva szar, nem? Az olyan, mint amikor leülsz egy új sorozat elébe, az első epizód után azt érzed, hogy ellopták az agyadat, nem? Tehát, hát igen, előfordul az ilyen. Meddig dolgozom ma? 14, 6, 8, 9, 16, 26, még mit akarsz? Nekem ne gyere verekedni a deákra, komolyan mondom, nem vagyok fölkészülve az erőszakra. Nem termeltem elég fölösleges vért a testembe, hogy te most kioltsd belőle? Ha ilyen szándékod van a deák tére jönni, hogy te kioltsd a testemből a fölösleges vért, akkor esélyed nincsen, mert most vérszegény vagyok. Jó kis Icarus terveztek venni egyet, amikor megvan a D-kategória. Jézusom, ne tedd. Egyedül E94G-s volt Kanizsán, csak leselejtezték őket. Ja, Icarus! Szia Peti, szép napot! Köszönöm szépen, Krisztina! Welcome to the channel! Tehát az a lényeg, hogy az Icarusban sem volt jól megoldva, se a 200-asba, se a 400-asba, mert ott még ráadásul egy síkban sem voltak a pedálok, most nem tudom, hogy mutassam, de tényleg így volt, hogy a fékpedál az feljebb volt, mint a gázpedál. És akkor rajta volt a gázpedálon a lábad, és az ember ösztönből rátaposna egyből a fékre, amikor szituációval, de ott nem volt semmi, baszki! Beleakadt a lábad a fékbe, érted? Föl kellett emelned a lábadat, hogy rá tudjál taposni a fékre az Icaruson. Boah! Ez zseni! Imádtam az Icarus, tehát, hogy gyerekek, no, Icarus, no. Ráadásul a 400-as sorozatba
állított fékpedál mellett függesztett gázpedál volt, vagy fordítva, vagy valami ilyesmi. Hát gyerekek, zseniális. Hát ennyi, tehát körülbelül olyan, mint hogyha egy gyerek bicikliről leszeded az egyik pedált, és a felnőtt bicikliről leszeded ugyanarról az oldalról a pedált, és a gyerek bicikli pedálját csavarozod oda, érted, és az egyiken normál méretű pedál van, a másikon meg egy ilyen kicsi. Imádom az ilyen mérnöki megoldásokat. És azt is, hogy az ilyeneket meg imádják az emberek, bászki. Te nem volt jó? Nincs kedved jönni Szombathelyre vonalpótól? Hát, tesó, na miért nem azt kérdezitek meg tőlem, hogy nem lenne kedved bebújni egy pihepuha ágyba, aludni egyet, és pihent ki magad Péter? Miért akar mindenki dolgoztatni? Egypedálos vezetés buszokba, azaz. Az kéne. De tényleg. Amikor fölengeded a pedált, akkor fékez, mit szólsz hozzá? Bászki, megoldottam! Zseni vagyok! Hát ha lefele nyomod, akkor megy előre az autó. Amikor elengeded, akkor meg lassul, baszki. Hát nem? Egy pedál. Csuá! Kedves egészségetekre! Köszönöm szépen a lájkot, most már abba hagyhatjátok, már nem lesz levágott fejű mobiltelefon a takarótok alatt. Peti, neked aludnod kéne, mert már sokat dolgozok, köszönöm szépen. Egy tündér vagy szárnyak nélkül, köszönöm szépen. Erre vártam, hogy végre valaki ilyet írjon nekem. Az sem lenne probléma, hogyha egy hölgy mellé be is tudnék feküdni. Tudod, ilyen stresszpárna, így magamhoz húzom, és akkor jobban alszom. Ezért, mert látják, hogy szeretsz dolgozni, ja? Mi a busz rendszáma? Holnap szabad nap? Tényleg amúgy holnap szabad napom van. Basszus, holnap szabad napom van. Jupi. Úgyhogy holnap... terveztem dolgokat holnapra. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Na oké, csak ott nem alvás lenne. Onnan tudod? Na, huncut vagy, te már egyből olyanakra gondolsz. Mi lenne, akkor kártyáznánk, vagy mi? Szóval ezért késik, igen, azért késik. És még itt nem megfagyta. Hogy fagytál meg? Hát van ki 21 fok, ne idegesítsél. Hol vagy? Szibériába? Akkor tényleg késik a buszba, de az akkor nem én vagyok. Hát 21 fokban hogy fagytál meg? Jézusom, nem jár benned a vér? Drága szívem. Jó, hogy szóltál. Szóltam, így van. Na holnap bújhatsz a puha ágyba, így van. Nagyjából reggel 8-ig, aztán utána meg tényleg el kell intézni. Tennem, mennem, rendezkednem kell. Szia Petyú, Réka! Welcome to the Réka! Itt állsz mellettem. De hol? Azt mondja, de jó fej vagy. Főtaxi puffer! Ja, jóba kell lenni a taxisokkal, mert azért itt van egy pár taxis, aztán hogyha itt csúnyán nézel rájuk, hogy valami rosszat csinálsz, így kurva gyorsan meg papucsoznak téged. Úgyhogy szeretlek titeket. Mennyi helt ittál? Egyet ittam még 5 óra környékén. Ez nálam ilyen, tehát hogy nagyon pörög, így van, ez nálam genetika. Inkább a Népligetnél szeretünk, ja igen, meg kint a keleti, meg benne a Deákon, meg társai. Hát figyelj, az erősebb baszik, meg kell harcolni a területért. Én tudomásul veszem ezeket a territóriumi harcokat. Ez van, én is próbálok küzdeni a saját területemért. Adj nekem is belőle a véremből. Annus maga valami huncutságban töri a fejét. Nálunk abszolút nincs ilyen főtaxi. Zárójel, főtaxi. Ja. Hát igen, kemény világban élünk. Városunk olyan, mint Chicago. Úgy van, aki erősebbet üt és talpon marad, annak volt igaza. Az a helyzet, hogy 20 perc múlva kell indulnom, de nem fogok veletek itt maradni egész végig. Még szerintem egy 10 percet hagyok, mert utána el kell mennem testnedveimet leengedni a megfelelő szakterületen. Ha megpapucsoznak, többet kapnak érted, mint másért. Jaj, hát azt akkor na jó, de én meg közben meg vagyok papucsosozva. Hát mit érdekel engem, hogy ő később mit fog kapni? Én azt tudom, hogy akkor abban a pillanatban kurva sok papucsot fogok kapni, érted? Azt kéne elkerülni, mit bánom én, hogy ő neki utána utólag mit adnak, mert én tudom, hogy akkor mit kaptam, érted? Azt kéne elkerülni, hogy megkapjam ott abban a pillanatban azt a sok papucsot a fejemre. Szép napot kívánok! Welcome to the Évike! Megválasztalak polgármesternek, oké, de hova? Melyik faluba, városba menjek polgármesterbe? Jó papucs sose rossz, így van. Ami vizes strand, fú, olyat lehet ütni.
Szeretsz buszsofőr lenni? Szeretitek, hogy én buszsofőr vagyok? Legyek más amúgy? Most visszakérdezek. Budapesten legyen főpolgármester. Az veszélyes lenne. Az durva lenne. Az biztos. Az azért lenne durva, mert szerintem egyből nekem az ékszerdobozba bekerülne Újpest. Meg Rákospalota, meg Újpalota, mert én nagyon szeretem azokat a kerületeket. Imádlak titeket, újpestiek, ne haragudjatok, de komolyan mondom. Dabason metrós. Az igen. Fasza. Bocsánat, csak megnéztem, hogy minden rendben van-e körülöttem. És veled szép napot kívánok mindenkinek! Neked is! Welcome to the channel! Mi a neved? Monácska? Monácska? Jó. Üdvözöllek Újpestről, én meg üdvözlöm az újpestieket. Rock'n'roller nektek, tesóim. Drága szíveim, Újpest, azt komolyan mondom. Hú, de jó kis kerület. Olyan szívesen magamévá tennék ott egy ingatlan, de hát 30 négyzetméter 60 millió. Én meg nem vagyok jóba millióval, az a baj. Meg hát az nem elhanyagolható tény, amit mindig el szoktam mondani Újpesttel kapcsolatban, hogy iszonyat hölgyek csattognak arrafele papucsban. Nagyon komoly, szerintem a város összes csinos hölgye ott lakik. Köszönöm 4 rózsát. Nagyon szívesen. Soha több nem lennék Pesten, pedig 8 kertben nőttem föl. Hát szerintem pont ezért nem lennék Pesten, mert 8 kertben nőttél föl. Hát lehet, hogy valami másik előbb, mondjuk Újpesten lennél, akkor most oda menni. Ott kevés a fradista, így van. Igen. Te mit voltál a hírekben? Már mondtam, itt voltam benne, megmutatom nektek. Még egyszer, ha nem hiszed el. Azt hiszed, hogy viccelek? Nem viccelek, itt van Metropol. Metropol, úgy szól a hír, Vitézi Dávid, felül kell vizsgálni Ülői út belső szakaszán a forgalmi rendet. És akkor lejjebb gurítod így szépen, lejjebb gurítod a cikket, és akkor az a lényeg, hogy 100-as expresszt is megemlítik benne, és a buszos fasznak ott van a videnyója az én oldalamról, csak ugye most nem akar bezumolni rendesen a telefonot, nem látod, de az én csatornámról lett a videnyó odarakva. Érted? Jó, hát nyilván sarkosítottam a dolgon, tehát nem rólam szólnak a hírek, de hatásvadász az a lényeg, a hír, vagy a cím. Éltem ezzel a lehetőséggel, majd elégek a pokolba a lelkemmel együtt. Na. Mordon hivatalos neve. Igen? Mordor, bocsánat. Igen. Én a 8 kertben lakom, a 32-esek terénél imádok itt lakni. Fú, az kemény. Jó, mondjuk a 8 keresek azok tényleg kemények, mint a Tarzan talpa. Én nem tudnék ott lakni, én esküszöm. Én kötném föl magam, meg magam körül mindenkit. Először mindenkit fölkötnék magam körül, és mellé kötném magukat, magamat. Érted? Nem tudom. Durva. Nagyon durva. Nagyon durva. Nem tudnék ennyire berakni a belvárosba. De amikor éjszaka járkáltam ott, Jézusom, rosszabb volt, mint a Resident Evil. Tehát ennyi élő halottat életemben nem láttam, egy játékban, meg sorozatban, filmben se láttam, mint ami éjszaka van ott benne a belvárosban. Szerintem a 9-ben nincsenek újpestiek? I don't know. Dolgoznál reptéren? Hát technikailag most is itt dolgozom a reptéren, de amúgy igen, dolgoznék, persze. Nagyon bejön. Nézegettem én amúgy itt lehetőségeket, hogy mit lehetne csinálni a reptéren, de szerintem már úgy, megmondom őszintén, nem hiszem, hogy szükség van rám. Ki vagyok tőled? Ez a beszéd, Annus? Narutól kérdeztem, sorry. Ja, jó. Ja, jó. Engem nem könnyű összezavarni. Megártad az a hell, dobd el gyorsan, fúj, rossz hely, csúnya hell. Jaj, fúj, csúnya hell, de meg kéne már innom amúgy. Az a jó, hogy ebben van plusz 20% koffein állítólag. Ezt hogy tették bele? Ezt komolyan mondom, hát ez valami átbaszás, nem? Mennyi energia? Én 2 szoktam naponta meginni, azt ennyi. Pécsről költöztem föl pár éve Cseperen, nem a legnyugodtabb környék, az sem. Igen? Cseperen csináltam a C kategóriát. Nekem tetszett Cseper is. Jó hely. De Pécs az meg... de lemennék Pécsre. De szép volt Pécs. Én ezeket jobban szeretem, ezeket a városokat. Megmondom őszintén, hogy én nem vagyok annyira beleszerelmesedve Budapestbe, de ilyen, hogy Eger, Pécs, például nekem Jászberény is nagyon tetszik, ezeket a városokat jobban szeretem. Merre felé laksz? Maglód City. Csepel az Budapest, Miskolc.
Budapesti Miskolc? Igen? Tényleg? Ennyire durva Csepel? Baszki, nem is tudtam. Pedig tök nyugodtnak tűnt, amikor arra mentem C kategóriát, amikor csináltam a teherautóval. Hello Anita! Welcome to the Anita! Mi újság? Sziasztok! Dabast ismered? Hallottam már róla. Nem mondom azt, hogy expert vagyok a Dabas wikipédiás dolgokból. Dolgozom. Én is. Tápi összecső járt? Hát te, tápi, persze. Hogyne. Jó, egy tápi összecső. Hogyne. Nagyon az a Csepel, Chicago, de durva. Na, figyelj! Az a lényeg, ha már így összegyűltünk, mint az ételszag, ismételtem. Először is köszönöm szépen a lájkokat, a kommenteket és a mindenféle interakciót, ajándékot és társait. Ez is Gagya MPC Vibe? What the fuck? Figyelj, tesó! Én nem tudok olvasni, te nem tudsz írni, a kettőből ez lett. Érted? És ez lement live-ba. Úgyhogy légy szíves, írd le úgy, hogy értsem, vagy el tudjam olvasni. Van szerintem még pár másodperced, amit türelmet kaptál a moderátoroktól, utána szerintem örökre el fognak némítani. De még megvárom, hát ha ezt megfogalmazod úgy, hogy értsem is. Szombathelyen jártál már? Én nem, a bátyám, igen, ott volt katona. Jó. Kedves egészségedre! Örülök, hogy benézték, kár, hogy nem jössz vissza soha többet. Az Úr és a Jézus Krisztus nevéből rám ruházott hatalom révén ön letiltásra került. Tarkarongy! Inspecto Patronus! Na! Nyújjon rád a bunda! Azt mondja, hogy... ja igen, ott tartottam, hogy kövessetek be, légy szíves, YouTube-on, meg Twitch-en, Facebookon és Instagramon, és én attól olyan boldog leszek, mint egy gazdára talált kiskutyus, így fogom csóválni a kis farkincámat tőle. Jó? Tehát az a lényeg, hogy a buszos Petya megtalálható a YouTube-on, a Twitch-en, a Facebookon és az Instagramon is, nem csak itt a TikTokon. És az a lényeg, hogy kurva kreatív voltam, mert ezeknek mind azt a nevet adtam, hogy buszos Petya. Na, mindjárt nevetek. Ez a beszéd. Mi a kicsöngettek a suliba? Mi az a Twitch? Ne foglalkozz vele, az generációs platform. Tehát lehet, hogy téged nem érint. Sziasztok, welcome to the channel. Én úgy látom, hogy kicsengettek a suliba. És ide gyűltek ezek a kis kannibálok. Le akarják rágni az idegrendszeremet, de nem tudják lerágni, mert már nincsen. Érted? Azt hiszik, hogy ha a buszos Petyába beleállnak, akkor itt valami történik, de nem tudnak. Hát engem Marika néni edz, aki a piacra jár a banyatankkal. Tesó. Nem rosszból mondom, nekem olyan szenszejeim voltak, Marika néni. Érted? Ez neked példa? Hát ha ez neked példa, akkor az a baj, hogy le kéne cserélned a perenkát, de nem rosszban mondom, drága szívem. Milyen példáról beszélsz? Azt mondja, hogy vagy Twitch-en, uram. Buszos Petya! Mindenhol! YouTube-on, Facebookon, Instagramon, Twitch-en, buszos Petya, megtaláltok. És fel is ébredtem. Örülök neki, Adrien. Vinnék egy kávét, egy meleg szendvicset, vagy egy croissant esetleg, de hát sajnos ezt így virtuálisan nem tudom megoldani. De jó reggelt, üdvözöllek. Holnapra mi a terv? Szabadnapos leszek, és az autómmal kéne foglalótoskodnom, és hát el kéne mennem mobilszolgáltatót váltanom. 9 éves fiam olyan jókat nevetett ezen a banyatankos sztorin, igen? Valami szinkronnak kéne menned, de szinkronizálnom kéne egy nylon zacskót a Tesco-szatyor, vagy egy Tesco-szatyrot kéne szinkronizálnom, nem amikor a bevásárlást intézik a reklámokba. Ha vágod ki a profilképem, giftelem szubot. Brr, jó. Jó, de mit streamelsz, illetve Ariva vagy béke? És a pisztácia elfogyott. Nem is volt. Na,
Játékot szoktam a Twitch-en, a YouTube az meg VOD, oda mennek föl a gameplay streamek, illetve ezek a buszos haknik, és akkor ott vissza tudod nézni ezeket a dolgokat, hogy hát van benne valami releváns információ, vagy csak lehet, hogy meg tudlak nevettetni téged. A Instagram és a Facebook az azért van, mert kötelezően meg kellett csinálnom, hogy én benne legyek ebbe a véráramba, érted? Tehát megmondom őszintén, hogy annyira nem szoktam használni, de hogyha privát üzenetet szeretnél felém intézni, akkor ezt meg tudod tenni az Instagramon, meg a Facebookon, mert hiába találsz rám Messengeren, mert nem vagyok kő alá rejtve, nem fogok visszaválaszolni nektek privát üzenetbe, és nem azért, mert egy ipari rohadék vagyok, csak egyszerűen nincsen időkapacitásom ennyi privát üzenetre visszaválaszolni, amikben körülbelül az a kérdés, hogy lehetek buszos. Hát úgy lehetsz buszos, hogyha nem tanulsz tovább. Tehát azért vannak ezek a felületek, hogy ott tudok veletek interaktálódni. És ugye a Twitch, a TikTok, meg a YouTube meg azért van, hogy vizuális ingerekkel tudjalak titeket bombázni itt, ezeken a felületeken. Én oda se járok be, már online vásárolok a boltban is, de én csodálatos hangja lennék egy Tesco szatyornak. Na! Gyermekeim, nekem el kell szaladnom a rötyire, és utána meg mennem kell, meg különben kirúgnak 8 helyen. Ingyen lehet nálad utazni, természetesen csak te jöhetsz, na mindegy, csak menj már, tűnj innen. De mondom, hogy nem Fortnite-ot tolsz, de szoktam. Nekem nem kell elmondanod, hogy lehetsz, mert sok buszost ismerek. Akkor holnap nem unatkozol, hát nem igazán. Jelentve, oké, jó, na, mármint, hogy nem tudom, ki lett jelentve, csak haladjunk. Bocsánat. Drága szíveim, köszönöm szépen a kommenteket, az interakciókat, az ajándékokat és minden mást. Jó csokérés, BKV is. Igen, arrivás vagyok. Lájkod, léci a videómat TikTokon. Ha rád akadok, drága szívem, fogom nagyon szívesen. Hagyjál békén. Megteszem tényleg, hogyha úgy lesz, akkor lájkolom. Szép napot. Mennem kell. Este gameplay streammel fogok jelentkezni a Twitch-en. Ezt akartam igazából kihozni ebből az egészből, nem tudom. Toljuk arrébb a biciklit, így van. Legyetek rosszak, vagy amilyenek akartok lenni, mit bánom, én nem szólok én ebbe bele. Nekem mennem kell, meg kirúgnak 8 helyen. Pápá, jók legyetek. Buszos ilyen haknizással ugyanebben az időpontban csütörtökön fogok bejelentkezni hozzátok, úgyhogy ha szeretne valaki velem tartani, akkor gyertek be, ígyunk meg egy kávét, beszélgessünk és társai. Nekem mennem kell, rock'n'roller. Na, sziasztok, pusszantás. Jézusom, mi volt ez? Sziasztok, sziasztok! Sziasztok, köszönöm szépen!